Üdvözlök mindenkit hatalmas nagy szeretettel! Sziasztok, én Győri Zoltán vagyok, ez pedig a Mit Játszunk blog. A következőkben pedig a Newton című társasjátékról fogok beszélni. Tudásra föl? Így néz ki a Newton című társasjáték, hogy a két játékosra készítettem elő. Üdvözlöm a kedves vendégeket, kedves nézőket a 18. században, a nagy felfedezések korában. A játékosok tudósokat, tanuló tudósokat alakítanak, és megpróbálják a lehető legtöbb tudást megszerezni. Nagyon fontos, hogy nem fogok minden is apró szabályra kitérni, viszonylag egy komplexebb játékról van szó. Nagy vonalakban szeretném elmondani a szabályokat, hogy pontosan mit is csinálhat a játékos a körében. A játékos kap külön tudós társaságot, akikért meg kell küzdeni, különleges képességeket adnak. A játékosok különféle területeken belül fejlődhetnek, és mindezt a játék egy mechanizmusépítés keretein belül éri el. Mindegyik játékosnak van a saját színében egy kicsi kártyakészlete. 6 fordulón át játszunk, és minden fordulóban a játékosok 5 kártyát játszanak le egyesével. Az aktív játékos, a soron következő játékos egyet lejátszik. Az alapesetben 5 különféle akció lehet, illetve van egy 6. lap, ami a Joker, ami már a lentlévőket másolja. De nézzük meg, mik ezek a különféle akciók egyesével. Mindegyik játékosnak a játéktábláján van egy íróasztal rész, és arra az íróasztalra lejátszik egy lapot. Alapból az íróasztalok már különböznek. Az én íróasztalom ebben a játékban egy iránytű szimbólumot tartalmaz, ami a tájékozódás, a térképen való közlekedés segíti. Majd lejátszok egy ilyen lapot, hogyha ott van felül valami akció lehetőség, akkor én azt használom. A későbben majd vásárolhatok olyan lapok, amik egyébként ilyen akció lehetőségeket adnak. Megnézem, hogy hány ilyen iránytű szimbólumon van, maximum annyit süthetek el. Nagyon jó egyébként a jelrendszer a játéknak. Mindegyik területet lejelöli az adott kártya szimbólummal. Például, hogyha közlekedni szeretnék, akkor azt Európában tehetem meg. Van egy ilyen nagy bábú, konkrétan én vagyok a játékban ez a nagy bábú, és közlekedek Európában, és megpróbálom a játéktáblámmal a pici kockákat leszórogatni, ehhez meg kell álljak az adott helyszínen, és akkor én ott voltam, én megtanultam az adott helyszínen lévő dolgokat. Például most 2 mozgáspontom volt, és azt a 2 mozgáspontot ezt el szeretném sütni arra, hogy például el szeretnék menni, mindenki Bázelből indul, el szeretnék menni a Lipcsébe, én a saját bábumat mozgatom Lipcsében, hogyha egy ilyen kicsi kerek szimbólumon átmegyek, ott nem kell megálljak, hanem rögtön megkapom az adott icipici kedvezményt, ez ilyen egyszeri kedvezmény, valami mellett villámja van, az azonnal megtörténik. Ez az egyetlen olyan szimbólum vagy olyan forma a játékban, ahol nem kell megállni, minden más esetben meg kell álljak az adott helyszínen. Átmozogtam rajta, rögtön meg is kapom azt a 2 pont kedvezményt. Egyébként ez a szép koszorús csillag a győzelmi pont. Nagyon fontosak az egyezményes jelölések a játékban, a villám az azonnal megkapom, ez a csillag pedig a győzelmi pont. Megálltam ott, és rögtön leteszek egy pici kockácskámat az adott helyszínen. Nagyon sok szempontból megír mindenfélét csinálni ebben a játékban. Például közlekedtem, ez majd egy későbbi akcióhoz lesz ma segítség, hogy minél több helyre próbálom leszórogatni a kockámat. Hogyha a játékos esetleg azt mondja, hogy hát pénzre van szükségem, nagyon sokat segíthet a pénz, lejátszok egy ilyen munkaikont, és ahány olyan munkaikon van, annyit megyek előre a pénz sávon. Ahány ilyen mezőn léptem át, annyi pénzt kapok, oda léptem egy ilyen pénzes mezőre, kapok egy pénzt. A pénz egyébként nagyon fontos lesz sok szempontból. Mint láthatjátok itt az utazásra is vannak bizonyos ilyen úti költségek, ez akár 3 is tud lenni, meglehetősen drágácska tud lenni egyébként egy ilyen utazás. Esetleg dolgozni tudok, dönthetek úgy, hogy bővítem ismereteimet, és újabb kártyákat vásárolok. Ennek nagyon nagy jelentősége lesz a játékban, hogy újabb és újabb kártyákat vegyünk. Ahány ilyen kis tanulósipka szimbólum van, abból a sorból választatok egy kártyát. Ezek már sokkal különlegesebb képességű kártyák. Az 1 sipkás az még nem annyira, de a 3 sipkások között vannak meglehetősen combos képességű történetek. Én egy 1 sipkásat játszottam le, és azt mondom, hogy szeretném ezt a kártyát megvásárolni. Ez nem töltődik újra, hanem a forduló végén minden, ami itt van, leesik, és újra töltődik a későbbiekből, tehát van egy pici versenyhelyzet. A most megvásárolt kártyát rögtön a kezembe is veszem, a későbbiekben majd használhatom. Dönthetek úgy, hogy az egyik tanítványomat, aki csőre töltve a tudás, a jó és rossz tudásának fája torkában állotta, szeretne följebb menni. Ahány ilyen szimbólum már van az asztalon, annyival mozgathatom előrébb a kis tanulómat. Már rögtön az elején stratégiai útvonalat választok, hogy milyen irányba szeretném őt tovább tanítani. Ezek különleges pontszerzési lehetőségek felé nyitnak, vagy akár nálam lévő tudás lejátszására, vagy játékvégi pontgyűjtésre. Ezek meglehetősen komoly feltételhez vannak kötve, amely lent lévő bizonyos színű könyvek lentlétéhez van kötve ahhoz, hogy a játékos tanulója ott befejezze. Nagyon fontos, hogy ez egy irányú közlekedés, visszafele nem lehet tanulni, nem lehet felejteni ebben a játékban. Hogyha már valamilyen irányt választottam, akkor abba az irányba tanul tovább a kolléga, és elképzelhető, hogy egy ilyen dupla vonalnál a tanulmányait befejezte, és hogyha megvan az adott kritérium, akkor a tanuló ide beléphet, és a játék végén, például ebben az esetben most az egyiket elállom, a játék végén megnézzük, hányan tanuló fejezte be tanulmányait, annyiszor 4 pontot kapok majd a játék végén. Nagyon komoly pontesül tud lenni egyébként a játékban abból, hogy szépen a játékosok eljutatják ide a tanulóikat. Érdemes megfigyelni,
igen, a játék elén itt csak egy darab van, dolgoznom kell azért, hogy a többi 3 tanulóm is itt elkezdi a tanulmányait, különféle dolgok oldják ezt ki, például itt is van egy ilyen lehetőség, hogy rögtön kapok 5 pénzt, illetve tanulóm elkezdhet tanulni. Nagyon fontos eleme még a játéknak ez a bizonyos könyv szimbólum. A könyv arra jó, hogy feltöltsük könyvekkel a könyves polcunkat. Ezek nagyon fontos feltételhez kötöttek, például, hogy már korábban legyen lejátszva egy azonos színű könyv, ezért nagyon fontos menedzselni időben ezeknek a kártyáknak a lejátszási sorrendjét. Nagyon nem mindegy, hogy milyen sorrendben játszogatjuk le. Tehát ha például ezt fordított sorrendben játszottam volna le, ide nem tehetnék, mert nincs már a palettámon, nincs már az íróasztalomon előttem azonos színű könyv. Például lejátszottam egy ilyen 1-es könyvet, akkor az itt látható ilyen könyvstócomból, amit a játék elején 3-asával felpakoltam ide ezekre a helyekre, letakarhatok rögtön egy ilyen részecskét, és innentől kezdve ez már nekem szépen lassan kiold majd egy bizonyos forduló végi pontszerzés lehetőséget. Érdekes eleme a játéknak, hogy minden forduló 2 részből áll, a kártyák lejátszásának részéből, utána pedig inkább egy bevételi fázisból. Minden egyes szimbólum, ami mellett egy felkiáltójel van, az azt jelenti, hogy a forduló végén ezt kapni fogom. Ennek nagy jelentőség van, még az utolsó fordulóban is oldhatok ilyen pontszerzési lehetőségeket, és nagyon komoly ponteső lehet a játékosnak ebből. A Joker szimbólum nagyon-nagyon hasznos tud lenni, ugyanis dönthet úgy a játékos, hogy egy Joker szimbólumot játszik le, és máshol egy már lent lévő szimbólumot, viszont nagyon fontos, hogyha már lent van egy Joker szimbólum, azt már másolni semmi nem tudja. Tehát a Joker egy korábban lent lévőt másol, viszont azt már nem tudja semmi sem másolni. A forduló végén a lejátszott kártyák közül a játékosnak döntenie kell, hogy mit tesz be alulra a tablója az íróasztal alá, és például a játékosunk azt mondja, hogy én korábban már felvettem egy ilyen tanuló előre mozgató szimbólumot, én megfogom ezt a kártyát és bejátszom alulra, ez egyébként maga a forduló jelölő is, 5 + 1 a 6. forduló lesz, majd a 6. fordulóban már nem kerül be alá, és folyamatosan gyarapszik azon szimbólumok száma, amit egymást másolgatnak majd a kártyák, és egyre gazdagabb és egyre több lehetősége nyílik meg a játékosnak, hogy mi mindent tud csinálni ebben a rendkívül gazdag tanuláson alapuló játékban. Vannak még különleges ilyen kísérő mesterei a játéknak, az adott szimbólumra kell a bábujját eljuttatni a játékosnak, hogy ezeket kioldja, számos módon történhet ez. Bizonyos kockák lerakásával, vagy a mesternek a vándorlásával lejátszhatók ezek az emberkék. Ezek a játék végén is érnek pontot, de mindenféle extra különleges képességet biztosítanak, szép nagy pakli van belőle, és a rengeteg véletlenszerűen felpakolt elem, ezek a mesterek garantálják a hatalmas nagy újrajátszhatóságát ennek a különleges Eurogame társasjátéknak. Természetesen ez a játék zseniális. Nagyon szeretem, Simon Luciani munkásságért én rajongok, nagyon szeretem a Szolként, a Marco Polót, és igazából bármilyen játék, amihez neki köze van, az számomra figyelemfelkeltő. 2018. legnagyobb címe számomra a Newton, nagyon szeretem. Minthogyha nekem készült volna ez a játék, nagyon sok elemében pont az a nehézség, amit én nagyon kedvelek. Tök jó mechanizmusépítős rendszere van, nagyon jó kis döntéseket hoz a játékos, rengeteg stratégiai irány, hatalmas nagy újrajátszhatóság, nagyon jó kezeli játékos számát, összefoglalva egy rendkívül brilliáns játék. De most menjünk bele a részletekbe. A design, meg az egész külcsíny szerintem oké, barna. Barna minden. Nem a szépségért szeretem ezt a játékot. Nekem a Lorenzo Il Magnificohoz képest egy hatalmas nagy kedvencem a Crenio kiadótól, egy pici visszalépés. Ott sokkal színesebb, sokkal tarkább. Jó, ott Olaszországból járunk, a búrjánzó, gyönyörű szép megvalósítások, különféle karakterek. Nekem valahogy sokkal jobban illett ahhoz a játéknak, annak a játéknak a stílusához. Nekem a Newton picit olyan egyhangú, és nem kíséri szépen a játékmenetet ez a szépség. Ha csak a külcsínyen múlna a játék, akkor nevezhetném unalmasnak, viszont maga a mechanizmusok, a belső döntések hihetetlen izgalmasak. Jó pár parti után sose csináltam kétszer ugyanazt. Nagyon sok múlik a különleges emberkéken, akik elkísérnek az ő lejátszásuk ritmikájában, nagyon-nagyon sok múlik. Nagyon masszív stratégiai játék. Előremutató döntéseket hozok, már a körömön belül, az adott fordulón belül, és az egész játékon belül. Folyamatosan előremutató játék. Nagyon jó természetesen. Tudjátok, az a fajta élmény, amikor úgy van egy kedvenc rendeződ, és akkor beülsz a filmre, és tudod, hogy jó lesz, és nyilván nagyon-nagyon jó lesz. Úgyhogy nagyon jó dolgokat csinál. Ami viszont nekem egy picit fekete pont, és nem annyira tetszett, az a production quality, a játék alkatrészének minősége. A fa alkatrészek oké, viszont egyes ilyen kinyomkodott tokenek félrecsúszottak, egyik karcolt, úgyhogy szerintem érdemes egy picit a kiadónak odafigyelni arra, hogy anyag használatában legyen egy picit odafigyelőbb. Nem tudom, hogy a nagy számok törvénye alapján most éppen véletlenül kaptam egy olyat, ami egy picit gyengécske, de nagyon sokat tud adni az, hogy vannak gyönyörű szépen, aranymetszis szabály szerint gyönyörű szépen megkomponált társasjátékok. Nekem ez egy picit elmarad az átlagtól, ilyen okénak nevezném. A külcsíny nem annyira kimagasló, de a belbecs fantasztikus.
Ami még talán egy icipicit nehezít, hogy a setup hosszú, előfordul eurójátékoknál, hogy nem olyan magától értetődő, hanem picit szöszörnünk kell a különféle szimbólumokkal, hogyha többen segítitek egymást, akkor hip-hop meg lehet. Ez nem egy kezdőjáték, ez egy Eurogamer játék, érdemes tanulni. Talán fellehető most már magyarított szabály hozzá, elsősorban egy külföldön forgalmazott játékról van szó, és nagyon-nagyon hálás vagyok a kiadónak, hogy eljutotta hozzám ezt a játékot, és kommunikálhatom nektek, hogyha van lehetőségetek Simon munkásságát megismerni játékokon keresztül, akkor foglalkozzatok vele, mert nagyon-nagyon jó kis döntéseket rak a játékosok kezébe. A téma nem feltétlen erőssége a játéknak, nagyon jól működik, illetve nekem személy szerint bejött az, hogy a mechanizmus építést egy picit tanulásra rímeltette rá, és igazából tényleg egyre több mindent tudok, egyre több gazdagabb dolgokat tud csinálni a mechanizmusom, és az egész a tanulásról szól. Úgyhogy önmagában a mai magyar iskolarendszerben nem annyira népszerű történet ez a tanulás dolog, de nagyon szórakoztató és nagyon egyedi, mind mechanizmusában, mind témaválasztásában ez a társasjáték. Úgyhogy én mindenképpen messze menőkig ajánlom a figyelmetekbe, hogyha van lehetőségetek kipróbálni egy igazán trükkös kis mechanizmusépítős középnehéz eurót, akkor a Newton abszolút kipróbálós. Nagyon szépen köszönöm a Krénió kiadónak, hogy lehetőségem nyílt bemutatni ezt a játékot nektek, köszönöm szépen a példányt, remélem tetszett a rész, hogyha tetszett, akkor kérlek dobj egy lájkot, esetleg egy megosztást, hogy minél többen találkozhassanak ezzel a tartalommal. Remélem hamarosan találkozunk, addig is jó játékot és jó tanulást. Sziasztok!